Bemutatom Önöknek az Esztotal Kft. Által készítetett alkalmazást, amely felöleli a tűzoltókészülék és tűzcsap karbantartás felülvizsgálatát, adminisztrációját, tűz- és munkavédelmi határidőket. Minél hamarabb jutunk a legfontosabb információhoz, annál értékesebb. A T-Total tűz- és munkavédelmi eszközök rendszere nevű program ehhez nyújt segítséget a tűzvédelmi szakemberek mindennapi munkájában. A tűzoltókészülék modul használatához a törzsadatokban a készülékfajtákat kell feltölteni. A megnevezés mellett megadott élettartam és karbantartási ciklusok segítséget nyújtanak a következő feladatok pontos meghatározásában, a tévedések elkerülésében. Ezek meghatározása után szükséges a partnereket rögzíteni. Ugyanezt a nyilvántartást használja az alkalmazás a bizonylatok, számlák készítésekor, tűz- és munkavédelmi feladatok meghatározásakor. Az alapadatok mellett megadható a számlázási cím, illetve az ellenőrzéshez szükséges telephely és kapcsolattartó adatai is. Innen azonnal különböző borítékok, feladóvevény és tértivevény nyomtatást is kezdeményezhetünk. A készülék kezelése a partnerválasztással kezdődik. Megadhatunk szórészletet, ha nem, a teljes partnerlistát szeretnénk megkapni. Az alap- és üzembehelyezési adatok rögzítése után megadhatjuk a következő ellenőrzések, karbantartások tervezett idejét. Az utolsó ellenőrzést és a készülék kartonján lévő ellenőrzési időpontokat nem nekünk kell megadni, azt a program automatikusan kezeli az ellenőrzések rögzítése révén. Minden ilyet műveletnél meg kell adni az ellenőrző személyét, az ellenőrzés időpontját, a karbantartás fokozatát. Ezek után nyomógombok segítenek a készülékfajtáknál megadott adatok alapján a következő időpontok meghatározásában. A program az adatok rögzítése előtt leellenőrzi, hogy helyes adatokat adtunk meg. Amennyiben az adott készülék más céghez kerül, akkor is megmarad az életútja, nem kell az adatokat újra rögzíteni. A készülék a módosított partnernél jelenik meg. Erre a partnerváltás nyomógomb ad lehetőséget. A táblázatból azonnal nyomtatható az adott partner tűzoltási felszerelésének nyilvántartása az országos tűzvédelmi szabályzat előírása szerint. Pirossal jelennek meg a lejárt határidejű ellenőrzések. Ezen kívül még további 5 riport is nyomtatható. Ilyen a tűzoltókészülék ellenőrzési és javítási nyilvántartása, készülék ellenőrzések partner és dátum szerint,
Következő készülék ellenőrzések a partner és adott időintervallum szerint. Következő készülék ellenőrzések ellenőr szerint, és következő ellenőrzés nem lett meghatározva, vagy lejárt. Ezek a listák egyértelműen meghatározzák az elvégzett munkákat, a feladatok ütemezését, akár az ellenőr szerinti lebontásban, illetve az elmaradt tevékenységeket. Az ellenőrzések nem csak az egyes készülékeknél tekinthetők meg, hanem partnerenkénti bontásban ömlesztve is. Ezek az adatok is mint bármely táblázatos megjelenítés Excel táblába exportálhatók. Megadhatjuk, hogy mely oszlopok jelenjenek meg. A sorrendet a táblázat sorrendje határozza meg, amelyet szabadon módosíthatunk. Így egyedi feldolgozás sem lehet gond. Az adatgyűjtés nem öncélú, minden bevitt értékre rá lehet keresni.